Sok szeretettel üdvözlünk mindenkit, aki a Kalasztis podcastját követi. Engem Rácz Gergőnek hívnak. Mai vendégem Balatoni András, a Magyar Nemzeti Bank igazgatója, elemzési szakembere, akivel azt próbáljuk ma megfejteni, hogy a közgazdászok hát miből főznek tulajdonképpen. András, köszönöm szépen egyrészt, hogy elfogadtad a meghívásomat, sok szeretettel üdvözlünk nálunk. Másrészt pedig belegondolok, hogy a jegybank ténykedését, aki követi téged, legtöbbször akkor láthat, amikor a negyedéves inflációs jelentésnek a részleteit ismerteted a szélesebb nyilvánossággal, ami visszatérő referencia pont monetáris politikában, meg a jegybanki döntéshozatalban. Azt el tudnám nekünk mondani, hogy mi ez a jelentés, és hogy hogyan készül? Először is nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetek, és ez egy nagyon hálás téma, hogy erről beszélhetünk. Valóban én is úgy látom, hogy úgy gondolom, hogy az inflációs jelentés az zászlós hajó jelentése azért a Magyar Nemzeti Banknak. Nagyon fontos alapja a monetáris politikai döntéshozatalnak. Negyed évente jelenik meg ez a jelentés, és ebben egy átfogó makrogazdasági képet adunk, hogyan áll a magyar gazdaság, mik az új bejövő adatok, mi a helyzet a reálgazdasági teljesítménnyel, az inflációval, a munkaerőpiaccal. És ezen kívül ugye van még egy 3 évre előre tekintő prognózis is, amit ebben az elemzésben elvégzünk, megcsinálunk, bemutatunk a szélesebb publikum számára. És ugye az igazából, sokszor azt szokták mondani, nem is feltétlenül csak az output, nem maga az elemzés, az előrejelzés, ami a végén kijön, az a nagyon fontos, hanem az az 5-7-es közös munka, amit a monetáris tanáccsal közösen elvégzünk. Az ő visszajelzéseiket beépítjük ez alatt az 5 hét alatt, az ő kérdéseikre igyekszünk kielégítő válaszokat adni. Tehát ez az 5-7-es közös együtt gondolkodás a magyar makrogazdasági helyzetről, ez lehető legalább annyira fontos, mint maga a végső produktum, a végső output, amit ugye inflációs jelentés néven a szélesebb közvélemény számára is elérhetővé teszünk, illetve ezt megpróbáljuk bemutatni online felületeken is, ugye ez utána elérhető. Tehát ez egy nagyon fontos eleme a jegybanki kommunikációs stratégiának. Ugye ez alapvetően abból fakad, hogy az inflációs célkövetés rendszerében a monetáris politikának az egyik legfontosabb eszköze az inflációs cél elérésére a hitelesség. És a hitelességhez pedig kommunikálni kell, prudensen kell kommunikálni, és ennek a kommunikációnak persze nagyon sok csatornája van, van a monetáris tanácsnak az állásfoglalása, van a sajtóközlemények, vannak különböző megjelenések, de egy másik nagyon fontos kommunikációs csatorna az, hogy hogyan látja monetáris politika, monetáris tanács, a döntéshozók a makrogazdasági pályát. És ennek egy kikristályosodott formája az inflációs jelentés. Még ebbe talán később akartam volna belemenni, de hogyha már ezt a hiteles kommunikációt felhoztad. Az inflációs jelentésben azért változtak az idők, tehát volt konkrét inflációs cél, vagy célérték ebben a 3 éves kitekintésben, amit említesz. Mostanában viszont határsávok vannak. Mi változott? Valóban, amikor a Covid-válság érte a gazdaságot, akkor rendkívül bizonytalanok lettek a gazdasági kilátások. És megint azt mondom, közösen a döntéshozókkal úgy látja különben a stáb is, hogy ezt a bizonytalanságot, ezt érdemes megjeleníteni akár a prognózisba is. És bárki, aki különben tanult tényleg matematikai statisztikát, azt tudja, hogy általában, amikor egyetlen egy számot mondunk, vagy 6,2, mondtam egy számot, az annak nagyon pici a valószínűség, hogy pont az jön be. Ezért ugye eloszlások vannak egy prognózis körül. Sokkal korrektebb úgy gondolom matematikailag, statisztikailag is, hogyha sávokba kommunikálunk, ennek sokkal robusztusabb, akkor azt mondom, a valószínűség számítási matematikai alapja. Tehát volt egyrészt ugye 2020-as években egy olyan évtizedbe lépett a világgazdaság, ahol hát a bizonytalanság az egy immanens része gyakorlatilag a mindennapjainknak, tehát tényleg azért Covid-járvány, energiaválság, háború, közel-keleti konfliktus, szuezi csatorna, tehát ezek mind-mind olyan mértékben, dimenziókkal növelték meg a bizonytalanságot a makrogazdasági prognózisok esetében, hogy jobbnak láttuk azt, hogy alapvetően sávokba kezdjünk el kommunikálni. Most azért ezek a sávok, attól még ez egy robosztus képet fest a gazdaságról, tehát tólig, de hogyha tudjuk, hogy például az plusz és szignifikánsan plusz, akkor tudjuk, hogy bővül a gazdaság, és akkor onnantól kezdve egy növekedési pályán vagyunk. Vagy mondjuk a tavalyi évnek a végén, sajnos már látszott, hogy hát ebből már 2023-as évből nem lesz pozitív gazdasági
növekedés, ezért a sávnak az alja meg a teteje is a GDP növekedés esetében sajnos a negatív tartományban volt. Az idei évben a sávnak az alja és a teteje is a pozitív tartományban van. Most abból arról lehet egy kicsit beszélgetni, most ez pontosan mennyi lesz, de azért az idei évben lesz egy növekedés, ami szignifikáns, ha nem is robosztus. Én értem, hogy jegybankárként, amikor kutatsz, meg próbálsz valamit prognosztizálni, akkor nehéz bizonytalan közegben eldönteni, vagy melyik újabb a harapjál vele. De azért itt voltak olyanok, hogy 0,5% például GDP növekedésre, tehát az pár száz milliárd forint jobbra vagy balra, az azért nem mindegy, és akkor az nem biztos, hogy egy annyira szilárd referenciapont, mint amennyire mondjuk a piaci szereplők szeretnék azt látni, vagy elvárni a jegybanktól. Ugye a jegybank azért alapvetően a középtávú inflációra, a középtávú inflációs pályára vállal garanciát, akkor azt mondom. Tehát nekünk a legfontosabb outputunk ebben az előrejelzésben az, hogy hogyan érjük el 5-8 negyedéves horizonton a 3%-os inflációs cél. Nyilván rövid távon úgy gondolom, a tavalyi évben különösen voltak nagyon nagy bizonytalanságok. Hát ugye például 2022 végén a 2003-as költségvetés még 1,5%-os gazdasági növekedéssel tervezték. És jól látható, hogy ehhez képest sajnos egy negatív, az egész évben ugye egy mínusz 0,8%-os GDP változás volt. Ez egy nagyon szomorú adat, különösen annak fényében, hogy az Európai Unió, meg az Eurozóna azért 0,5%-kal tudott bővülni. Tehát ez azt jelenti, hogy a növekedési többletünk az negatívvá vált. Lehetett volna ezt máshogy is, vagy lehetett volna egy kedvező pálya, ami esetében egy pozitív gazdasági növekedés összejöhetett volna, különösen 2022-ben azért erre még úgy gondolom, hogy számíthattunk, hogy ez összejöhet. Nem úgy alakultak a dolgok, megnézzük a külpiacainkon, hogy mi a helyzet, azért az év második felében az elég szomorú képet festett, és hát összességében az látható, hogy ez a nagyon magas infláció, ami Magyarországon 2023 elején ugye 25% fölött tetőzött, hát ennek egészen brutális hatása volt a háztartásoknak, nem csak a reál jövedelmére, hanem a háztartásoknak a bizalmára is. És ugye a Virág Barnabás alelnök úr szokta azt mondani, hogy a gazdasági növekedésnek a fele az ilyen kemény adatokkal jól leírható, hogy mennyi lesz a bér, mennyi lesz a külpiaci növekedés, milyenek lesznek a fiskális politikai intézkedések. De a gazdasági növekedésnek a másik fele az olyan soft tényezőkön, puha tényezőkön múlik, mint a bizalom. Vagy az, hogy mennyire optimisták a háztartások, vállalatok a jövőt illetően. És az volt látható a tavalyi évben, ami úgy gondolom mindannyiunk számára nagyon fontos tanulság, hogy 2023-ban a lakossági bizalom mélyebben volt az infláció hatására, mint 2020 áprilisában, amikor ugye lezártuk az egész országot, és mindenki a szeretteiért aggódott, és valóban nem feltétlenül tudtuk, hogy a következő egy hónapban mondjuk hogyan lehet a gazdaságot működtetni, vagy mondjuk a szolgáltató szektort hogyan lehet életbe tartani. Tehát nagyobb és negatívabb és tartósan negatívabb hatása volt az inflációs pályának, a háztartásoknak a bizalmára. És hát ez ugye megjelent abban, hogy a háztartásoknak a megtakarítási rátája megemelkedett. Tehát annak ellenére, hogy emelkedtek az árak az elmúlt időszakban, mindenki inkább félre. Tehát mindenki azt szokta mondani, kétszer-háromszor meggondolta, hogy egy ilyen inflációs környezetben mire és mennyit költ. És hát ez sajnos látszik különben a belső keresleti tételeken is. És hát végül, de nem utolsó sorban az is látszik, hogy a beruházások gyengén teljesítettek, gyengén performáltak, és ennek két nagyon fontos eleme van. Az egyik az, hogy a belföldre termelő ágazatok, tehát akik érezték azt, hogy a háztartások ugye visszafogják a kiadásaikat, azok ugye nem nagyon ruháztak be, mert úgy érezték, hogy szűkül a piacok. A másik pedig az állami beruházásoknak az igen-igen drasztikus visszaesése. Tehát itt van egy közvetlenül állami szektorok, ahol csökkent ugye az állami felhalmozás, és vannak az úgynevezett kvázi fiskális szektorok, tehát ezek az út- és vasútfelújítási munkák, logisztika, szállítmányozás ágazat. Hát ezek a hiány mellett nem is túl meglepő. Hát miért is nem? Én inkább pont azt mondanám, hogy ha nagyon hiány, akkor inkább arra számítanánk, hogy alapvetően az támogatja a gazdasági növekedést. Ehhez képest most ez a 6,5% pluszos hiány, ez inkább az látható, hogy visszafogta a gazdasági növekedésnek az alakulását. Tehát én inkább pont fordítva látom, hogy ekkora hiány mellett egy ilyen gazdasági teljesítmény az különösen elkeserítő, mert nem volt hatékony ez a nagy hiány annak érdekében,
hogy támogassa a gazdaságnak a dinamikáját. Beszélsz ezekről a soft tényezőkről, a bizalomról, a lakosságnak a szerepéről, meg az egyéb gazdasági szereplőknek a hozzájárulásáról az egészben. Azt lehetett látni ezek szerint, hogy akkor az infláció miatt mindenki félretette a pénzt. Mi lesz akkor, hogyha ezt elkezdi költeni? Akkor mit fogtok kezdeni az inflációval? Mert most a közgazdasági logika szerint akkor egy újabb keresletnövekedéssel járó áremelkedés is sem. Ettől még nagyon-nagyon messze vagyok. Tehát az a helyzet, hogy egyrészt a reálbérek ugye már szeptember óta, tavaly szeptember óta egy növekvő pályán vannak. Tehát most már bővül a háztartásoknak a vásárlóerejük. Ehhez képest a drasztikus fordulatot sajnos kiskereskedelmi forgalomban nem nagyon láttunk. Vélelmezhető, hogy a fogyasztásban sem fogunk látni az év vége felé. Ugye még részletes GDP adataink nem állnak rendelkezésre, ahol ezt pontosan meg tudnám mondani. De hát azért lehet látni, érezni, hogy azért a háztartásoknak a fogyasztása az lassan fordul. Az lassan fordul, és miből fakad ez a lassú fordulás? Hát abból, hogy ez a magas infláció, ez például a háztartásoknak a reál vagyonát, tehát ami reál megtakarítási állományuk volt, az 3 évvel visszavetette. Tehát 3 évvel ezelőtti szintre süllyesztette vissza ez a magas infláció. A reálbéreket 2,5 évvel ezelőtti szintre süllyesztette vissza az infláció. Tehát a háztartás most úgy érzi, hogy amit kvázi elvesztette be az inflációs időszakban, azt így vagy úgy, de illdomos lenne, vagy kellene neki visszaépíteni. És ezért van az, hogy a háztartások először a mérlegeik kiigazításain dolgoznak, nagyon megtakarítással, és utána jöhet az, amikor valóban elindul a háztartásoknak a fogyasztása. És a másik az, hogy tehát azért nem nagyon szeretek erről beszélni, mert egy nem megfigyelt változó, de a gazdaságnak a ciklikus pozíciója, az úgynevezett kibocsátási rés, azért most negatív Magyarországon, ebbe is állapodjunk meg. Tehát ez azt jelenti, hogy ugye van egy normál kibocsátása a gazdaságban, egy úgynevezett potenciális GDP, és van egy ciklikus része ennek, vagy a kettő közötti különbség, a teljes GDP-nek és ennek a potenciálisnak a különbsége, az mutatja meg a ciklusnak az alakulását. Ennek tudhatjuk be most ezt a minusz 10%-os adatot? Ennek inkább a következménye az, hogy ilyen a ciklikus pozíció. Tehát gyenge a gazdasági növekedés, ezért alacsony a ciklikus pozíció. Ez különben részben abból fakad, hogy a magánszektor, tehát a háztartások és a vállalatok szóval alkalmazkodtak. Ez különben tükröződik a folyófizetési mérleg nagyon markáns alkalmazkodásában, és különben az inflációnak a mérséklődésében. Ugye egy szektor esetében még azért van némi alkalmazkodási kényszer, ez pedig az államháztartás. Ugye megint egy 6,5% pluszos költségvetési hiányról, most egy 4,5%-os költségvetési hiányra kellene lemenni. Vannak automatikus részei ennek, amik meg fognak történni, gondolok itt elsősorban az energiaszámlára, azért a gázárak az kedvezően alakultak az elmúlt időszakban, tehát van egy automatikus része, de azért itt még szükséges további alkalmazkodás, mi úgy látjuk. Mm-hmm. Még menjünk vissza egy kicsit, amivel kezdtük valamelyest a módszertanát annak, amivel ti foglalkoztok. Azon túl, hogy negyedévente van egy ilyen teljes egészében a makrogazdasági összes folyamatot áttekintő, mindarról, amiről most is beszéltél, végig beszélző jelentést. A monetáris tanácsnak minden havonta a kamatdöntésekor is benne van a közleményében, illetve például Virág Barnabás, aki rendszerint ezeket ismerteti, most már az elmúlt néhány évben el szokta mondani, hogy a havi szinten is át szokták ezeket a folyamatokat tekinteni, ennek megfelelően döntenek. Tehát akkor ezek szerint van egy havi jelentés készítésetek, vagy legalábbis egy adatrögzítésetek is, ahol ezeket a tényezőket, amikről most az előbb beszéltél, azt így a monetáris tanács elé tudjátok tenni. Hát valóban így van, tehát nyilván vannak olyan adatok, amik havi rendszerességgel, úgy szokták ezt szakszolni, hogy havi frekvencián rendelkezésre állnak, ez azt jelenti, hogy mondjuk a kiskereskedelmi forgalom, az ipar, az építőipar, a turizmusnak egyes számai, azok ugye a infláció, mint az egyik legfontosabb változója, ugye megint a célváltozója a monetáris politikának, ezek havi szinten rendelkezésre állnak. De azért ez a klasszikus statisztikai publikációs naptárban megtalálható, tehát ezek kemény adatok, akkor azt mondom, amit a KSH rendelkezésükre bocsájt. Hát nyilván nekünk ezt nagyon szorosan figyelemmel kell követni, és be is számolunk ezekről az adatokról minden hónapban, akár többször is, akár monetáris tanácsnak, akár egyéb kollégáknak, vagy a sajtójeles munkatársaiknak.
jelenleg podcastok alkalmával. De az a helyzet, hogy azért az elmúlt évtized azért abban az irányba egy óriási fejlődést hozott, hogy a rendelkezésünkre álló adatoknak a mennyisége az nagyon jelentősen emelkedett, és itt most online adatok, tehát akkor mindenféle online áradat, mindenféle online hirdetési adat, ezek fönn vannak az interneten. És hát ez egy nagyon fontos kérdés, hogy ezeket az információkat, ezeket hogyan tudjuk, vagy inkább azt mondom adatokat, meg adatmorzsákat, ezeket hogyan tudjuk információvá kompresszálni, egy értelmezhető makrogazdasági indikátorra átalakítani. Ez egy nagyon komoly, meg jelentős munka, és sok műhelyben körülbelül folynak ilyen tevékenységek. Az előbb azt mondtad, hogy persze havi szinten is vannak adatok, én már azt mondom, hogy heti szinten is vannak adatok. De kicsit, hogyha vannak olyan adataink, amik napi szinten is rendelkezésre állnak. Tehát és akkor megint egy jó példát mondjak ezzel a kapcsolatban, amikor az online árfigyelő rendszer elindult, ugye, mint a kormánynak és a gazdasági versenyhivatalnak ugye egy közös projektje, ami alapvetően növelte a piaci transzparenciát, és ami hozzájárult a jó értelembe vett gazdasági versenynek az élénküléséhez, amikor ez bevezetésre került, másnap láttuk az árak, hogy alkalmazkodnak. Tehát ez például egy nagyon érdekes tanulság volt számunkra is, hogy milyen értéke van ennek, hogy nagyon, mert ugye ezt egy havi adatban ezt kiszűrni, hogy most akkor éppen mi volt, de amikor elindul egy ilyen program, és 2-3 nap múlva látszik ennek a kedvező árhatása, akkor azt azért össze tudjuk kötni a kettőt. Tehát mi azt látjuk, hogy például ezért is szoktuk azt mondani, hogy a kormányzatnak versenyt élénkítő lépései, azok kifejezetten hatásosak voltak az infláció elleni harcban, és ezeket nagyon üdvözöljük. Akkor egy kicsit csalmosabban kérdezek, én, mint aki nem statisztikus. Kinek higgyek? Van nekünk egy KSH-nk, aminek az a dolga, hogy statisztikákat állítson elő, például az inflációs adatot, ami elvileg a meghatározó adat kéne, hogy legyen a MNB-nek és a döntéshozatalában. Kutatjátok ti is, ha jól veszem ki, akkor függetlenül a KSH-tól ugyanezt a számadatot. Végül is akkor ti kinek hisztek, magatoknak vagy a KSH-nak, és én, hogyha kívülről nézem ezt az egészet, akkor kinek higgyek? Nem, szerintem itt azért ez nem versenyhelyzet, tehát ez nagyon, nagyon fontos, hogy leszögezzük. Tehát mi nem alternatív statisztikákat gyártunk, hanem a statisztika az egyértelműen a KSH-nak a feladata. A KSH a legjobb nemzetközi módszertant és az Eurostat ajánlásait követve állítja elő a fogyasztói árindexet, a nemzeti számláknak a statisztikáit. Tehát ez az egy másik szakma, hogyha valaki statisztikus, meg amit a KSH-ban ott a Megvárt Ligetnél csinálnak, az egy kicsit más, mi közel is van hozzánk, mint mi a Krisztina körült 55-ben, amit csinálunk. Mert mi a Krisztina körült 55-ben, mi elemzők vagyunk, és mi prognózisokat, illetve ez egy megint egy új szó, tehát egy nowcasting jelenbecsléseket csinálunk. Tehát például az, hogy itt vagyunk az első negyedévben, az első negyedévre vonatkozó GDP adat, tehát az majd valamikor április környékén fog rendelkezésre. De azért a döntéshoz volt az érdekli, hogy éppen most mit csinál a gazdaság. És a kettő közötti hidat, kvázi mi megpróbáljuk ilyen mindenféle technikákkal összekötni, akkor azt mondom, vagy összekapcsolni. Ez nem helyettesíti a hivatalos statisztikát, és semmiképpen nem is célunk, hogy a hivatalos statisztika helyett mi alternatív mutatókat csináljunk. Ez egy addicionális információ, ami esetleg kiegészíti, árnyalja, magasabb frekvencián megbecsli a KSH adatait, vagy éppen egy olyan időszakra becsli, amikor azok még nem állnak rendelkezésre. És hát utána meg ugye az, hogy a következő negyed évben meg mi van, az meg ugye a KSH-nak egyáltalán nem is a feladata. Onnan az a mi feladatunk onnantól kezdve már egyértelműen, és akkor onnantól kezdve meg hát nyilván sok előrejelző van, és hát azokat érdemes mindegyiket figyelembe venni vagy elolvasni. Tehát nagyon-nagyon fontos, amit kérdeztél, és még egyszer mondom, csak a jegyzőkönyv kedvéért, tehát mi nem alternatív mutatókat, alternatív statisztikai mutatókat állítunk elő. Az a KSH-nak a feladata, aki a legjobb nemzetközi gyakorlatnak megfelelően végzi ezt a munkáját az Eurostat együttműködő. No, nem akarlak kellemetlen helyzetbe hozni. Úgy tűnt. Nem ezzel, csak azzal, hogy a legjobb tudomásom szerint a gazdasági kormányzat is végez valamilyen elemző munkát, vagy adatgyűjtést, amiben részben a KSH-val indul ki, részben például megalapozza a költségvetést, ami alapvetően is egy ellentmondásos
téma, hogyha tavasszal adják be, és ősszel még paricsálni kell. Ebben a munkában, a statisztikákban, árfolyambecslésekben, mi egymásban az MNB mennyiben szokott belefújni? Ugye az MNB-nek van egy hivatalos prognózisa, és az MNB-nek ráadásul van egy, az MNB elnöke, az a költségvetési tanácsnak a tagja. Most abban a helyzetben vagyok, hogy én nem szoktam ott lenni a költségvetési tanácsnak a megbeszélésén, azt a költségvetési kollégák szoktak ott lenni, akik képviselik az MNB álláspontját, de hát alapvetően ott az MNB-nek a legjobb tudása megjelenik, és az MNB-nek a legjobb tudása pedig jellemző az inflációs jelentésben bemutatott tényező. Nyilván, hogyha közben nagyon két inflációs jelentés között van valami nagy változás, akkor nyilván mi is ezt érvényesítjük akár egy prognózisban. Tehát a jegybanknak a tudása a költségvetési tanácson keresztül nyilván beépül a költségvetési elemzésekben. Mi is publikálunk, külön költségvetési jelentésünk is van, és a költségvetésre címmel, de hát nyilván, amikor a költségvetési tanács kiad egy állásfoglalást, az is természetesen abban is a jegybanknak az elnöke, mint egy nagyon fontos résztvevője ennek a költségvetési tanácsnak, az ő véleménye is tükröződik. Tehát ebben úgy gondolom, hogy megjelenik. Az pedig, hogy más műhelyekben, ahol szintén makrogazdaságilag fontos döntéseket hoznak, szintén csinálnak jelenbecsléseket, outcasting, vagy prognózisokat a saját módszertanok alapján, hát az úgy gondolom, hogy teljesen normális. De az, hogy ők ezt mire meg hogyan használják, arra meg őket kell kérdezni. Említettél több változást arra, hogy milyen adatokból tudtok dolgozni, akár heti, vagy adott esetben még napi szinten is. Meg arról is beszéltünk, hogy a prognózisotoknak a gyakorlata, a bizonytalanságoknak a függvényében hogy tudott átalakulni. Hova látod ezt a szakmát elindulni? Tehát látsz-e valami olyan nemzetközi jó gyakorlatokat, amire azt mondod, hogy hű, ezt azonnal át kell venni, és olyat is, ami mondjuk ezt totális zsákutca, ezt felejtsük el? Hát én nagyon hiszek az adatalapú döntéshozatalban és az adatalapú prognózisban. Tehát minél kevesebb feltevés, és minél több adat, minél részletgazdagabb, strukturális, mikroadat, mikrooldalról felépített adat, granulális adat, az azt jelenti, hogy esetleg egyes vállalatokat is tudunk már látni, monitorozni. Nagyon különböző, mindig szoktam a kollégáknak is hangsúlyozni. Több modell, magyarul nem is tudom, több modelles szemlélet, multi-model approach. Egy modell, hogy mond valamit, az engem egyáltalán nem érdekel. Amikor két-három modell ugyanazt mondja, akkor onnantól kezdve elkezdjük komolyan venni ezt az állítást, ami a modellekből is. És mit csinálsz, hogyha szemben mennek egymással? Akkor nem robosztus az eredmény. Akkor azt tovább kell azon gondolkozni. Tehát, hogy mondjam, egy modell sose csinál előrejelzést egyedül. Mindig, még nem vagyunk ezen a szinten, akkor azt mondom, gazdasági modellezés szempontjában. Mindig ott kell lenni az elemzőnek, aki a szakértelmével, háttérinformációival, ismereteivel ezt a modellt is működteti. Mert ahogy egy jellemző egy modellt működtet, az nagyban meg fogja határozni, hogy a modell mit fog kiadni. Az a helyzet, hogy a gazdaság az egy annyira végtelenül komplex, nem lineáris rendszer, ahol nagyon komoly visszacsatolások vannak, hogy ezt igazából egy egyenletrendszerbe beépíteni ezt nem lehet. Tehát mindig vannak olyan tényezők, amiket figyelmen kívül hagyunk, és figyelmen kívül is kell hagyni, mert akkor éppen nem számítanak. Aztán hirtelen ezek a pálya szélén hagyott tényezők egyszerűen csak nagyon fontosak lesznek. Tehát ki a fene gondolta volna, hogy például mindenféle R0 ráták, tehát hogy milyen gyorsan terjed a Covid, az ugye befolyásolni fogja az én makrogazdasági prognózisomat. Aztán de, ugye? Tehát akkor hirtelen mindenki egy picit elkezdett járványügyi szakértő, nem lettünk soha, bocsánat, minden járványügyi szakértő, itt most elnézést kérek, de hát muszáj volt ezt követni, mert ez volt az, ami befolyásolta a makrogazdasági dinamikát. És még egy példát, hogyha mondjak, ki hallott 2020 előtt olyat, hogy lezárási index, Oxford Lockdown Index, mennyire korlátozzák a háztartásoknak, a vállalatoknak a működését? Senki, nem is létezett ez az index. És hogyha a 2019-ig én prognózisokat akartam volna csinálni egy ilyen lockdown indexsel, akkor mindenki jót nevetett volna rajta, mert ugye nem volt effektív ez a korlát. 2020-ban hirtelen effektív lett ez a korlát, és elkezdtünk vele megint kalkulálni, gondolkodni. Tehát azért mondom, mivel a gazdasági szerkezet az folyamatos, a gazdaság az egy nagyon dinamikus rendszer, folyamatosan változnak a szereplők, a motivációk, a struktúrák, a környezet, és ezeket mind mindig figyelme kell venni. Nincsenek, nem lesznek soha nagy szuper modellek, amik ezeket mind meg fogják effektíven ragadni,
hanem kell mellé egy elemző, kell sok modell, sok versengő modell, és amikor ezek a modellek és az elemzők valami nagyon hasonlót mondanak, na akkor azt mondom, hogy ez az irány és ebben az irányba kell. Ahogy kicsit cinikusan le akarom fordítani, amit most mondtál, akkor a monetáris tanács, hogyha hoz egy kamat döntést, akkor igazából megpörgeti a rulettet. Erről azért szó sincs. Erről azért. Ez tényleg cinikus, és el is határolod a hirtelenettől. Tehát én úgy gondolom, hogy az elemző munkának van egy nagyon jól definiálható rutinja, amiben megint azt mondom, hogy nagyon sok mindent figyelembe kell venni, nagyon sok tényező befolyásolja ezeket a prognózisokat, és mi azért, tehát elég sokat találkozunk Európai Központi Bank, OECD, IMF-es kollégákkal, tehát ugye mindenhonnét próbáljuk a jó gyakorlatokat begyűjteni. Tehát ez egy szakma, minden szakmában vannak bizonytalanságok. Van olyan szakma, lehet, hogy nincs bizonytalanság, de minden szakma, ami a jövőről dönt, és ez lehet egy cégvezetőnek is a döntése, ott azért vannak bizonytalanságok. És a monetáris politika az mindig a jövőről dönt. A monetáris politikának a hatásai a gazdaságban 5-8 negyed év múlva élesztetik a hatásukat. Tehát amit most döntünk, 5-8 negyed év múlva. És az előbb elég sokáig beszéltem róla, hogy mennyire komplex a gazdaság, és hogy mennyire sok nem lineáris visszacsatoláson van. Tehát ezért mondom, hogy mi gyakorlatilag folyamatosan ezen az ütőéren, nem az ujjunkat tartjuk, hanem ráfekszünk erre az ütőérre, és minden rezdülését, akár napi szinten igyekszünk magunkba szívni, igyekszünk erről a döntéshozókat tájékoztatni. Tehát picik igyekszünk ezeket a visszacsatolási köröket rövidre zárni. Ez azt jelenti, hogy ha más irányba megy a gazdaság, mi mindjárt szólunk, hogy hoppá, itt közben valami egészen más történt, beütött egy Covid, ezért a 2019 decemberi prognózisunk nem biztos, hogy helytálló. Ezt mit tudom én, ezt 2020 márciusában azért elég sokat kommunikáltuk erről, és ezáltal nyilván minimalizálni igyekszünk ezeket a hibákat. A pályátból fel tudsz idézni olyan eseményt, amikor azt mondod utána most is, hogy itt így a fejedhez kapsz, hogy nagyon mellé fogtam. Hát biztos, van. Jó a kérdés. Sokszor átéri ezt az ember. Tehát bármikor, amikor megint azt mondom, valaki a jövőre vonatkozó prognózisokat készít, akkor mindig ki van ennek téve. És ez a kockázat, ez benne van a mi munkánkban. Part of my salary, hogy az angol mondja. Tehát nyilván én ezzel teljesen azonosulok, és ezek a prognózisok, ezek nagyon fontos részét képezik az én szakmai pályafutásomnak, és ebben persze utólag visszanézve vannak tévedések, nem is kevés, sokszor nem is kicsi, de hát az a helyzet, hogy ez egy nagyon komplex és nagyon nehéz dolog. Én azért csöndben megjegyzem, hogy nekem vannak ilyen plakettjeim a privát szférában, amikor dolgoztam, 36 elemzőből a második legpontosabb prognózist készítettem egyik évvel, utána a harmadik lettem meg innen 36-7 elemző közül. Tehát én csak azt látom, hogy más is küzd ezzel. Együtt kell tudnom ezzel élni, de hát ez ennek a szakmának a szépsége is. A saját prognosztizációs logikátokat hova látod menni? Most beszéltünk arról, hogy ha a inflációs jelentésben az van, hogy 0,25% az azért egy eléggé nagy tér. Amikor megkérdeztem Virágban a mesalelnök urat, akkor azt mondta, hogy épp a bizonytalanságok miatt ez még csak nem is akkora. Viszont most úgy tűnik, hogy valamennyire kisimulnak a dolgok. Itt akkor várható az, hogy megint egy ilyen konkrét számadatnak a előrejelzésére tértek át, vagy most alapértelmezésben maradunk ebbe a sávos, legfeljebb szűkebb sávos prognózis gyakorlatba? Én azt mondom, hogy ez, tehát nekem az a meglátásom, meg tényleg, mint közgazdász, meg aki tanult matematikai statisztikát, hogy korrektebb egy sávos előrejelzés, mint egy pont előrejelzés. Nyilván egy pont előrejelzéssel könnyebb kalkulálni. Én csak csöndben megjegyzem különben, hogy a sávoknak is van közepe. És ráadásul mi mindig kommunikáljuk is, hogy ez a sáv, ez szimmetrikus. Tehát, hogyha valaki egy pont előrejelzést szeretne a jegybanki sávokból, akkor legyen szíves leátlagolni a kettőt. Különben nagyon sok esetben, például az inflációs jelentésben az összes dekompozíció sávránk, az pont erre a sáv középre épül. Tehát igazából azért meg lehet határozni nagyjából egyetlen egy számot is ezen a sávon belül.
az eloszlásoknak is van közepe, de szerintem sokkal korrektebb a sávos előrejelzés. Nyilván, hogyha megint egy megváltozik a világ, és sokkal kiszámíthatóbb, biztos a pályára áll a gazdaság, akkor ettől döntéshozó, hogyha úgy gondolják, el lehet tekinteni. De én inkább ebbe az irányba tennék javaslatot, hogy érdemes ezeket a sávokat középtávon is fenntartani, és ennek tudatában kommunikálni. Rendben. Balatoni Andrással, az MNB igazgatójával, elemzési szakértőjével beszélgettünk az elmúlt fél órában a közgazdaságtanok a Boszorkány konyhájába, talán ezt is mondhatjuk. Köszönjük szépen mindenkinek, aki a Klasszis podcastját követte, kövessenek minket továbbra is, tartsanak velünk máskor is. Viszontlátásra! Viszontlátásra! Ön a Klasszis podcast Pénz című műsorát hallotta.